Food truck show hangulat? Mutatjuk, mi minden kerülhet terítékre, ha nálunk fő a játék. Hamburgerek, pizzák, susik, csokik, bombonok, kávék, fröccsök, gombák, fűszerek, konyhafőnök hangulat és gyerekkaca. A videóban csak néhány ízelítőt mutatunk a több tucat ételes és gasztró témájú játékunkból. Kövess minket, és ha gasztró témában gondolkodsz, jussunk eszedbe. Ja, és majdnem elfelejtettük. Bacon Party. Mert nálunk tényleg mindenre van játék. Ha szívesen kipróbálnád valamelyik játékunkat, keresd bennünket bátran.